Üdvözöllek! Ma egy hihetetlenül mély és személyes témát fogunk körbejárni, ami, azt hiszem, nagyon sokunkat érint. Ez egy olyan kapcsolódás, ami messze-messze túlmutat a felszínen. Tarts velem, és engedd, hogy együtt merüljünk el egy kicsit a lélek rejtelmeiben. De még mielőtt igazán belevágnánk, állj meg egy pillanatra, kérlek. Érezted már valahol, hogy egy kapcsolatban a kimondott szavak mögött, vagy épp a csendben valami sokkal mélyebb, valami szinte megmagyarázhatatlan történik. Ha most bólogatsz, ha a válaszod igen, akkor ez az anyag tényleg neked szól. Rendben, vágjunk is bele. Az első, és talán a legfontosabb dolog, amit szeretnék, ha megértenél, az az, hogy amit érzel, az valós. Tényleg, ez nem a képzeleted játéka. Létezik egy láthatatlan energetikai valóság, ahol ezek a mély kötelékek születnek, és bizony működnek is. Nézzük is meg közelebbről ezeket a finom, mégis elképesztően erőteljes jeleket. A legfontosabb, és ezt jegyezd meg, ez a kapcsolat mindig, de mindig kétirányú, sósincs egyoldalú érzésekről. Amikor hirtelen, a semmiből rád tör az érzés, hogy rágondolsz, az szinte mindig azt jelenti, hogy az ő gondolatai is éppen felét kalandoztak. És figyelj a csendes pillanatokra, tudod, elalvás előtt, vagy az álmaidban, amikor a zakatoló elménk végre lecsitul, na olyankor a lélek sokkal tisztábban tud kommunikálni. A személyes találkozások pedig, ott a levegő szinte vibrál, nem? Érezhető? Azok a hosszúra nyúlt, mély pillantások, amik talán csak egy másodperccel tartanak tovább a kelletténél, azok nem véletlenek. Ezek a lélek csendes vallomásai. És itt is van a kulcs. Nagyon sokan a csendet és a távolságot tévesen ürességnek vagy akár elutasításnak élik meg. Pedig ebben a különleges kapcsolatban éppen a szavak nélküli kommunikáció a legerősebb. A csend az egy szent tér. Az a tér, ahol a két lélek igazán, őszintén tud beszélgetni egymással. Most pedig térjünk át a legfájdalmasabb részre. Arra az érzésre, amikor minden megakadni látszik. Amikor úgy érzed, megrekedtél egy helyben, és egyszerűen nem érted miért. Nagyon fontos megértenünk az okokat emögött, mert a megoldás kulcsa sokszor nem a te kezedben van, hanem a másik fél belső, csendes vívódásában rejlik. Próbáld meg elképzelni, hogy a másik félben egy folyamatos, belső csata zajlik. A szíve pontosan tudja, hogy ez a kapcsolat valami egészen különleges, és egy feltartóztathatatlan erővel húzza feléd, de ugyanakkor ott van az elméje, a múlt sebeitől terhelve, tele félelemmel. Ez az elme védőfalakat emel, mert retteg attól, hogy újra megsérülhet, és folyamatosan azt suttogja neki, hogy még nem állsz készen erre, még nem vagy elég jó. Merüljünk egy kicsit mélyebbre ezekben az okokban. A múltbeli csalódások, árulások, ezek mély sebeket hagynak a lelken. A falak, amelyekkel most szembesülsz, valójában nem neked szólnak. Nem ellened épültek. Ezek a lelkének az önvédelmi mechanizmusai. És talán a legnehezebb teher, amit cipel, a méltatlanság érzése. Azt gondolja, előbb rendbe kell tenni az életét, anyagilag stabilnak, erősnek, úgymond tökéletesnek kell lennie, mielőtt méltó lehetne hozzád. És egyszerűen nem érti, hogy a szeretet nem egy jutalom a tökéleteseknek, hanem éppen a gyógyulás folyamatának a legfontosabb része. Na és most helyezzük át a fókuszt, fordítsuk a reflektorfényt a másikról vissza rád, mert a te utad ebben az időszakban a legfontosabb. Hidd el, ez nem a passzív, tehetetlen várakozásról szól, hanem a saját valódi erődbe való megérkezésről. Hadd mutassak be egy új fogalmat, az aktív bizalmat. A türelem ebben a helyzetben nem gyengeség, sőt, egy rendkívül erős, tudatos állapot. Az a döntés, hogy bízol a folyamatban, még akkor is, ha a szemeddel éppen nem látod a mozgást. Ez nem passzív várakozás, hanem aktív hit abban, hogy a dolgok a helyes mederben a maguk rendje szerint haladnak. És itt van a legfontosabb igazság, amit ma magaddal kell vinned. Kérlek, mondd ki magadban, vagy akár hangosan, az én értékem független attól, hogy ő mit lép, vagy mit nem. Az értéked eredendő, vele született, és megkérdőjelezhetetlen. Pont. Mi tehát a te valódi szereped, a te feladatod ebben az egészben? Hát először is engedd el a kontrollt. Bármiféle erőltetés, számonkérés, a jelek hajszolása, ezek csak az ő félelmét fogják táplálni, és távolabb tolják. Ehelyett a legfontosabb teendőd, hogy a saját életedre, a saját örömödre, a saját belső fényedre koncentrálj. Ez a sugárzó, önazonos energia az, ami a legvonzóbb.
Ez az, ami végül minden szónál hangosabban le tudja bontani a falakat. És soha, de soha ne felejtsd el, milyen ritka és értékes a te lelked. És most lássuk, hogyan is épül fel a híd kettőtök között. Mert miközben te a saját utadat járod és egyre csak erősödsz, a háttérben, a láthatatlanban komoly folyamatok zajlanak, és vannak jelek, amik megmutatják neked, hogy haladtok. Ez az egész lépésekben történik. Először jönnek a szinkronicitások, azok az apró, de sokat mondó üzenetek az univerzumtól. Meghallod a nevét, felcsendül egy közös dal, hirtelen rád tör egy érzés. Ezek mind azt jelzik, hogy a láthatatlan szálak egyre szorosabbra fűződnek. Aztán bekövetkezik a belső fordulat a másik félnél, egy mély felismerés, hogy a félelemben élni sokkal nagyobb veszteség, mint a szeretet kockázatát vállalni. És végül, amikor már mindketten készen álltok, a híd felépül. A találkozásotok nem a véletlen műve lesz, hanem a közös fejlődéseteknek a gyönyörű, természetes következménye. És amikor ez a pillanat eljön, az egészen más lesz, mint bármi, amit eddig átéltél. Nem lesz benne habozás, nem lesz benne bizonytalanság, csak a tiszta, őszinte szeretet szabad áramlása, amit már nem korlátoz a félelem fala. Hidd el, erre az érzésre érdemes bízva várni. Zárásként hadd hagyjalak itt ezzel a gondolattal. Lesznek, akik nem értik. Lesznek, akik majd azt mondják, hogy csak engedd el. De ha a lelked legmélyén érzed ennek a kapcsolatnak az igazságát, akkor bízz benne. A türelmed nem passzivitás, hanem egy szent tér, egy váróterem, ahol a sors a színfalak mögött éppen azt építi, amit az elme a maga korlátaival még nem láthat. Köszönöm, hogy ma velem tartottál ebben a mély utazásban.